Harry Potter és a Twilight után talán a legtöbb rajongót maga köré gyűjtő franchise az Éhezők viadala sorozat. Elolvastuk az első könyvet, és megnéztük az első filmet is. Hogy mi a véleményünk róla, azt megtudhatjátok ebből a videóból. Tartsatok velünk! Sziasztok! Üdvözlünk benneteket ismét a Two Generations csatornáján, ahol a legjobb filmekről és könyvekről beszélünk, két különböző generáció szemszögéből. Elmondanám, hogy a videóinkban rengeteg munka van, tehát nagyon örülnénk neki, hogyha támogatnátok bennünket azzal, hogy lájkoltok, feliratkoztok. Ugye ez csak egy icipici kis kattintás, 1 másodperc alatt megvan, és nekünk nagyon sokat jelentene. Ma pedig egy olyan filmről és könyvről fogunk beszélni, ami nekünk nagyon tetszett, a könyv és a film is, és több millió rajongója van a franchise-nak világszerte, nem sokkal lemaradva szerintem a Harry Potter és a Twilight franchise mögött. Ez pedig... Hirtelen elfelejtettem a nevét. Az Éhezők viadala. Ez pedig az Éhezők viadala, igen, Katniss-szel. A szerzőről. Az íróról csak annyit, hogy Susan Collins írta az Éhezők viadalát, aki 1962-ben született. Augusztus 10-én. Igen. És az Éhezők viadala a második könyv sorozata volt, miután egy könyvsorozatot már kihozott 5 résszel, aminek nincsen magyar fordítása, legalábbis mi nem találtunk magyar fordítását, sehol nem találtam a címét sem magyarul. Az angol címe Gregor and the Overlander, egy ilyen fantázia regény, ami az Alice Csodaországon alapszik. Ezután írta ő az Éhezők viadalát, ami kicsit jobban jött be a népnek. Megkajálták a népek. Történet. Az Éhezők viadala alaptörténetében a jövőbeni Észak-Amerikából kialakult Panem nevű országban, amely 13 körzetből áll, olyan évente megrendezett gladiátorjátékok vannak, amelyeket az Éhezők viadalának neveznek, és amelyhez 12 és 18 év közötti gyerekeket válogatnak ki, mégpedig sorsolás útján, tehát mindenkinek a neve bekerül egy urnába, és aztán kihúzzák, és ezek a gyerekek egy reality show keretén belül halomra gyilkolják egymást, és csak egy fog győzni. És ez az egy, ez majd megnyeri a dicsőséget, úgymond, és a körzete pedig elnyer egy évre elegendő ellátmányt. A történet főszereplője a 16 éves Katniss, aki a húga Prim helyét átveszi a viadalon, hogy ne engedje, hogy a kis húgat elvigyék az arénába, ahol ugye az emberek, vagy hát a kiválasztottak egymást meggyilkolják, és ő helyette elmegy, és megmenti az életét a húgának. Egy régi barátjával, vagy régi ismerősével, Peeta Mellarkkal együtt mennek a viadalra. A srác, aki egy kicsit jobban táplált, mint Katniss, hiszen a pék fia, annak idején gyerekkorukban egyszer segített rajta, ketten kerülnek be az arénába, ahol hát igazából egymás ellen is kéne harcoljanak, de a stratégiájuk mégis az lesz, hogy úgy tesznek, mint a szerelmesek lennének egymásba. Szereplők. Ugye a legfontosabb főszereplők ugye Katniss, aki Jennifer Lawrence játszott, amúgy az egyik kedvenc színésznőm, csak úgy elmondom. Nagyon jól játszott. Igen. Lawrence. Peeta Mellarkkal pedig Josh Hutcherson játszotta. Ő is nagyon jó volt. Szintén elég jól, igen. És nagyon passzolt a szerepre szerintem, kinézetre. Gail Katnissnek a régi gyerekkori barátja, legjobb barátja, akivel mindig együtt mentek vadászni. Őt Liam Hemsworth játszotta. Thor kis öccse. Igen. Nem Loki. Loki a bátyja szerintem. Nem. Öccse? Öccse, de csak örökbefogadott. Örökbefogadott? Örökbefogadott. Na jó. Képben vagy már. Ebben nem kellett volna belemenjek. Ezen kívül Woody Harrelson és Elizabeth Banks is játszott a filmben. Akik elég nagy ágyuk. Érdekességek. Annak ellenére, hogy a filmnek a címe Éhezők viadala, nem akarták a filmkészítők, hogy Katniss nagyon sovány legyen. Igen, mert azt mondták, hogy ennek a filmnek a főszereplőjét valószínűleg több millió tizenéves lány fogja példaképként tekinteni, és nem szerették volna ezzel azt elérni, hogy a fiatal lányok egy túlzottan sovány, egy kórusan sovány lányt tekintsenek példaképnek, hanem azt szerették volna, hogy Katniss erősnek, jól tápláltnak, és
igazi nőnek látszódjon. Ehhez jön még, hogy Jennifer Lawrence ugye nagyon-nagyon erősen kellett edzen, hogy formába jöjjön Katniss szerepére, ugyanis elég nehéz dolgokat kellett ötten csináljon. Ugye futkarászni az erdőben, meg fára mászni, meg ilyesmiket, úgyhogy ebből állt a... Nyilazni, igen. Ebből állt neki is az edző programja, igen. Tehát nagyon komoly fizikai megerőltetés. Nagyon-nagyon komoly, igen. És egy bronzérmes olimpiai íjásztól tanult íjazni. Amúgy egy másik érdekesség, hogy az első rész levetítése után a világon több 100 000-en kezdtek el nyilazással foglalkozni. Tehát értelem mindenki íjász akart lenni. És a másik dolog pedig Katniss-szel kapcsolatban, mármint Jennifer Lawrence-szel kapcsolatban az, hogy ő szeretett kitolni a kollégákkal, egészen pontosan Liam Hemsworth-tel, mégpedig azt csinálta, hogy a csókjeleneteik előtt szándékosan mindig valamilyen büdikajákat evett, például fokhagymást, vagy valami ilyesmit, és aztán pedig még elejtett egy olyan megjegyzést is Liam Hemsworthnek, hogy sajnos azt hiszem elfelejtettem fogat mosni. Mire ő pedig mondta, hogy oké, alig várom, hogy megízleljem, mit tettél. Nyomé. Ezt a Jimmy Fallon showban meséltem, hogy Liam Hemsworth. A vietnamiak számára az éhezők viadala egy kicsit sok volt, ezért ottan betiltották. Az írónőnek az ötlete az éhezők viadalához streamézés közben született, amikor ugyanis reality show-t nézett, és rögtön utána a csatornán pedig az iraki háborút mutatták, és az ő fejében ez a két csatorna úgy összekezdett folyni, és akkor megszületett az egész történet. Tehát így kapcsolgatta a csatornákat egyiket a másik után. Igen. Az éhezők viadalában szereplő ország Panem neve pedig egy latin kifejezésből ered, amely kenyeret jelent, mivel ugye a gladiátor játékokhoz hasonlítható egy kicsit ez az egész viadal. A Panem et circenses pedig a cirkuszt és kenyeret, szintén római kifejezés, úgyhogy innen merített az írónő, amikor az éhezők viadala játékait kitalálta. Jennifer Lawrence nem csak Liam Hemsworth-tel volt jó kapcsolatban, hanem a Petert alakító Josh Hutchertonnal is, ugyanis ők ketten nagyon sokat bohózkodtak így a forgatás alatt, és egy alkalommal Jennifer azt mondta Hutchertonnak, hogy fogadott vele, hogy magasabbra tud rúgni, mint neki a feje. Tehát, hogy el tud rúgni a feje fölött. Mármint így. És ugye Josh Hutcherton ezt nem hitte el neki, mert értitek. És ezért Jennifer Lawrence be akarta neki bizonyítani, de nem nagyon sikerült, és véletlenül fejbe rúgta szegényt, és ezután agyászkodás lett. Nem semmi. Úgyhogy igen. De nem haragudott rá. Elfelejtette. Emlékezett kiesésen. Te meg ki vagy? Én ki vagyok? Mit csinálok itt? Könyv versus film. Elmondhatjuk, hogy a film igazán hűen követi a könyvet, mégis voltak azonban kisebb különbségek, amik másképp voltak a filmben, mint a könyvben. Igen, például az, hogy Katnissnek a lány legjobb barátját kihagyták a filmből, ugyanis a könyvben volt a polgármester lánya, ugye? Igen, Madge, akivel ő úgy jól megértette magát, és ugye az iskolában együtt beszélgettek, és őtől lekapta azt a kis fecsegőposzátás kis kitűzőjét, ami ugye az egész szimbóluma lett ennek az egész sorozatnak. Őtől lekapta azt a kitűzőt. Tehát még véletlenül sem vásárolta, mint ahogy a filmben, vagyis hát vásárlás közben kapta egy eladótól. Igen, a filmben kapta a Greasy-től. Egy nőtől, a fekete piacon úgymond. És aztán pedig átadta Primnek, mint ajándék, hogy megvédje őt, és aztán a sorsolás után, mikor önként jelentkezett és elbúcsúzott a családjától, akkor Prim visszaadta neki a kitűzőt, hogy ő védje meg az arénában. A másik jelentős különbség, hogy amikor Katniss az arénában van, akkor a mentora Haymitch, akit Woody Harrelson játszik, ő korábban már megnyerte egyszer ezt az éhezők viadalát, és különböző ajándékokat tud küldeni szponzorok által, tehát olyan emberek, akik nagyon sok pénzt költenek arra, hogy akár csak egy üvegcse vizet küldjenek valakinek, aki éppen olyan szorult helyzetben van. Na most ez egy picit másképp zajlott le a könyvben, mint a filmben, igaz? Igen, mivel a könyvben, ugye az egész könyv Katnissnek a szemszögéből van írva. Egyes szám első szemében meséli el, ráadásul jelen időben. Ezért tudjuk a gondolatait,
és ez a könyvben úgy volt megoldva, hogy bármikor kapott egy ilyen kis üzenetet, egy ilyen kis ajándékot, akkor gondolta magában, hogy Haymitch mit mondott volna ehhez a kis ajándékot, tehát mit fűzött volna hozzá, vagy hogy miért kapta volna. Például az egyik jelenet nekem nagyon tetszett, amikor vizet keresett, és nem talált vizet, és akkor kérdezte magától, hogy így gondolkozott, hogy miért nem küld neki vizet senki, miért nem küld neki Haymitch vizet, és akkor jött rá, hogy azért nem küld neki vizet, mert valószínűleg a közelben van víz. Igen, tehát nem fecséreli a pénzt rá, mert amúgy igen, óriási pénzekbe került volna csak egy kicsi víz is. És a másik különbség, ami szintén ide tartozik, az, hogy a könyvben több napig bolyong Katniss igen, a vadonban először, és nagyon-nagyon dehidratálódik, tehát már olyan szinten van, hogy azt hiszi, hogy szomjan fog halni. Tehát nagyon durva. A filmben pedig ugye órák alatt elkezdődik az akció. Igen, filmben kicsit fel kellett gyorsítani, viszont a filmben ez az üzenetes dolog úgy volt megoldva, hogy tényleg kapott kis üzeneteket az ajándékokhoz. Tehát például kapott egy... Kis cetliken volt írás. Igen, például kapott egy kis üveg gyógyszert, azt hiszem, és akkor írta hozzá Haymitch, hogy mit tudom én valamit. Kend be a sebedet. Gyógyulj meg, és nem... Kend vastagon, és gyógyulj meg. Igen, pontosan. Tehát egy volt ilyen kis üzenet. Amikor megégett a lába. Igen. Peternek az apja sem szeretett kenyeret. Mivel pék volt, hogy szeretett volna, de nem szeretett. De nem is szerepelt a filmben. Peternek az apja meglátogatta Katniss, mikor miután bekerült a viadalba a könyvben, és adott neki egy kis sütit, és megígérte neki, hogy nem hagyja, hogy a családja éhezzen. A filmben viszont ez nem volt megcsinálva. A filmben Katnissnek az anyukája volt ott, akitől elbúcsúzott, Prim, meg Gale, és a filmben Gale kérte meg, hogy gondoskodjon a családjára, hogy ne hagyja őket éhezni. Véleményünk. Én először vagyis apa mondta, hogy nagyon rossz a film, és azért én is úgy álltam hozzá, hogy rossz a film. Azt mondtam, hogy rossz a film. Igen, először, amikor megnéztük, akkor azt mondtad, hogy nagyon rossz a film. Szóval te már láttad, és neked nem tetszett. Igen, és akkor én is úgy álltam neki, hogy nekem nem fog tetszeni, mert apának se tetszett. És akkor most, ahogy megnéztük másodjára, tetszett. Most, hogy tudtad, hogy miről szól. Igen. Mert eddig nem tudtam, hogy miről szól, és úgy álltam neki, hogy nem szeretem, és ezért nem is akarom nézni. Érdekes módon nekem is tetszett a film, miután a könyvet elolvastuk. Tehát így a könyv után már teljesen másképp éltem meg az egész filmet. Ez sok könyvvel, meg könyvvel filmadaptációval az meg szokott lenni, hogy miután elolvas az ember a könyvet, akkor csomó mindent megért, csomó mindent tud, és akkor amikor megnézte például a filmet előtte, akkor még nem tudta ezeket a háttérinformációkat, és akkor teljesen más érzelmek jönnek fel, meg teljesen máshogy látja az ember a dolgokat. Másként állsz hozzá már rögtön. Igen, mint miután elolvasta a könyvet, és tudja az egész mindent, hogy mi történt előtte, meg minden. A könyv nagyon jó volt. Igen. Tehát minden olyan embernek ajánljuk, akik szeretnek olvasni, és olyanoknak is, akik esetleg néha olvasnak, de nem ilyen tipikus könyvmolyok, mivel ez nagyon könnyű olvasmány. Nagyon gyorsan lehet vele haladni, mert nagyon, nagyon gyorsan megy a cselekmény, és nagyon könnyű, nagyon élvezetes, tehát az a típusú könyv, amit elkezdesz, és nem tudnál letenni. Igen, nem volt benne olyan rész, ahol unatkoztál volna, tehát nem volt olyan, hogy... Igen, a Jules Verne-szerű hosszú leíró fejezetek. Jules Verne, Igen. Elkezdtük egyszer a Grand Kapitány gyermekét, emlékeztek, és utáltátok, azt hiszem, hogy két vagy három fejezetet olvastunk el, és annyira utálták a lányok. Olyan volt, mint hogyha egy biológia könyvet olvastunk volna, vagy nem tudom micsoda. Igen, mert hogy annyira részletesen leírta az egész szigeteknek az élővilágát, meg mindent. Érdekes volt az ugye maga nemében, de olvasmányosnak nem mondanám. Tehát az nem az a típusú könyv, amivel gyorsan haladsz. Viszont az Éhezők viadala, ez olyan, mintha egy 16 éves lány mesélné el. Igen, pont olyanok a kifejezések. Mint a Nóri mesélni el. Ahogy az írónő olyan szavakat használta, amit például én is használnék. Igen, nagyon hasonlított. Jobban írta le. A stílusa nagyon hasonlított a Gyűlölet, amit adtál stílusára, mivel az is ugye egyes szám első személy jelenidő. Igen. És igen. Nagyon hasonlított rá, és nagyon gyorsan lehet vele haladni, nagyon jó. Nincs ezt még tovább ragozni, jó. A filmet pedig tegyük hozzá, hogy nagyszerű színészek játszották. És ez látszott is nem kicsi színészek, igen, nem kicsi színészek. Meséld akkor el, hogy majdnem 10-szer annyit kaszáltak rajta? Majdnem, igen. 78 milliót költöttek rá, és
600 valamennyi milliót kerestek rajta. Hát közel 700 Tehát millió a bevétel. Majdnem 10-szeresén megkeresték. Hatalmas bevételt értek el vele. Az egész környezet olyan illetőnek nézett ki, mivel rengeteg helyet, igazi helyeken forgattak. Tehát Észak-Karolinában forgatták a filmet, és ilyen elhagyatott helyekre mentek, ilyen erdőkbe, meg elhagyatott ilyen városokba mentek, ahol forgatták ezt az egész filmet, és ez tök jól átadja azt az érzést, amit a könyv is átad. Vannak helyek, amiket még mindig megőriztek úgy, ahogy a film forgatásán voltak, és a mai napig látogathatóak. Igen. A másik érdekesség pedig a kameraremegés volt. A legnagyobb részét a filmnek kézikamerával vették fel, amivel ugye szerintünk az egyes szám első szemében írt könyvnek az intimitását próbálták egy kicsit visszahozni. A másik dolog pedig az volt, hogy talán ezt a remegést, ezt a félelmet, amit a Panemnek a lakói éreztek nap mint nap, talán azt is egy picit átadta. Viszont volt, akik ezt nagyon utálták. Szerintem nagyon-nagyon jó Sok volt. kameraremegés volt benne. Majdnem olyan volt a feelingje az egésznek, mintha egy ilyen dokumentumfilmet néznél, amit amatőr videósok készítettek. Igen, és ettől tök élethűnek tűnt az egész. Igen, valósághűbb volt. Igen. Nekem a kedvenc részem az volt, amikor be kellett mutassák a Képességüket? igen, a képességüket a játékmestereknek, és ők meg nem figyeltek, mert ugye Katniss meg Pita voltak az utolsó Jelöltek, igen? jelöltek, igen, és nem figyeltek rá, és ezért belelőtt egy nyilat abba az almába, ami benne volt a malacnak a szájába. Igen, a sült malacnak a szájába. Igen. Ugye, mert keresztül ült, és pont és úgy- akkor hirtelen mindenki figyelt rá. Igen. És akkor mondta, hogy azt hiszem, köszönöm a figyelmet. Igen, és mindenki, tehát egyrészt majd összeszarták magukat a játékmesterek, hogy ott köztük elment egy nyíl, és átlőtte Igen. a disznónak a szájába az almát. Másrészt meg se tudtak szólalni a meglepetéstől, és Katniss pedig meg se várta, hogy megengedjék neki, hogy elmenjen, hanem Csak így meghajolt, köszönöm a figyelmet, és kiment. de ilyen gúnyosan mondta, hogy köszönöm a figyelmet, köszönöm mármint, a hogy nem figyelmet. figyeltek rá, igen. Igen. Értékelésünk. Kezdjük akkor a könyvvel. Apa? Én 9-est adok a könyvre, nagyon jó volt, de nekem konkrétan hiányzott belőle egy picit azért egy kicsit több leírás. Amit nagyon hiányoltam, az, hogy nem tudtunk meg többet Panemnek a többi lakójáról. És nem tudtuk meg azt, hogy a világ többi részén például mi történik. Tehát oké, hogy Észak-Amerikában ennyire elfajultak a dolgok, hogy ilyen anarchikus, vagy nem is diktatórikus rendszerek vannak, és az emberek éheznek, de én például kíváncsi lettem volna rá, hogy valami történik a világnak a többi részén, hogy vajon ez csak Észak-Amerikában, úgy, mint a szolgálólány meséjében, hogy ott is pont ugyanezt a hibát követik el, hogy az egész csak Észak-Amerikára koncentrálódik, és senkinek fogalma sincs, hogy akkor oké, de vajon mi van a többi országgal? Igen. Nem szólnak közbe? Vagy ott is ugyanilyen káosz van, vagy mi történik? Tehát ez az egyetlen dolog, ami egy kicsit hiányzott. Amúgy nagyon jó volt. Tehát 9-es. Szilvi? Én 10-est adok. Én is 10-est adok neki. Beszélni, mert nem tudok. Film? Filmre... Filmre 9-est adok. Mert? Hát egy kicsit mondjuk lehetett volna több mindent a könyvből kivenni. Ugye 2 óra valamennyi a film, úgyhogy hosszúnak elég hosszú, de viszont szerintem lehetett volna még egy pár olyan dolgot kivenni belőle, mint például, hogy Mácsot például beletenni, mert ezzel nem hiszem, hogy sokat esett Sajnáltad, hogy volna. kihagytak dolgokat. Igen, azt sajnáltam egy kicsit, de amúgy nagyon-nagyon jó film volt. Tehát még egyszer mennyit mondtál? 9. 9. Szilvi? Szerintem is 9, mert ottan, ahol benne vannak a viadalba, Benne vannak a film. Az arénában? az arénában, ottan egy kicsit gyorsan ment nagyon, hogy direkt 7 napot aludt. Igen. Igen. Tehát egy Azt kicsit gyors felgyorsult, de ez mondjuk teljesen megérthető, mert Igen. filmben nem húzható. Igen, csak valahogy szerintem gyors volt egy kicsit. Én is 9-est adok. Engem egy picit zavart a kameraremegés, tehát szerintem egy kicsit túlzásba volt, tehát túl sok volt belőle, meg
Hát amúgy ez a felgyorsított dolog is így icipicikét zavart. Tehát igazából semmi nem volt, ami konkrétan nagyon zavart volna. Tehát történetileg lehetett volna még egy icipicivel jobb is. Nem mondhatjuk, hogy tökéletes volt, de nagyon jó volt. Igen. Tehát egy 9-es átlagot megérdemel. És az egész jó, 9 átlagos, az jó. Velünk pedig találkozhatok legközelebb itt a Two Generations csatornáján egy újabb könyvvel, vagy egy újabb filmmel, vagy akár egy újabb könyv és film összehasonlítással. Vagy mással. Vagy valami mással, nem áruljuk el. Addig is ne felejtsétek el Feliratkozni, lájkolni, és megosztani a videóinkat. és kommentelni. Ahol csak tudjátok. Igen. És kövessetek bennünket Instagramon. Twitteren. És bármilyen kafén. Üdv a családnak, legyetek jók! Sziasztok!